Mint 4 órával a baleset után még mindig nem lehet tudni, hogy pontosan hányan sérültek meg. A tűzoltók ezekben a percekben is túlélők után kutatnak, és különböző feszítő vágóeszközökkel próbálnak egyre beljebb jutni az összerúcsolódott kocsiba. A legsúlyosabb sérülteket mentőhelikopterrel vitték a kórházakba. A Budapesti Állami Egészségügyi Központban 9 sérültet ápolnak. Azt mondja, hogy picit gyorsan mehetett, ugye itt előbb a számtalan, aki rajta ült a vonaton, ő azt mondta, hogy szerinte 50 km/órával ment a vonat, mások azt mondták, hogy 100-120 km/órával. Ön ezt ennyire meg tudja állapítani a képek alapján? Hát azért az látszik, hogyha 15-tel koccan, akkor sajnos nem, illetve akkor szerencsére nem ekkora sérülések vannak. Nyilván erre van, aki szakértő, aki ért hozzá, és az meg fogja mondani. Egyrészt, másrészt pedig itt hallottuk azt hiszem a tudósításban, hogy a járműnek van úgynevezett fekete doboza, hát egy adatrögzítő szerkezet, ami pontosan rögzíti az ő sebességét. És mondjuk ez olyan kivételben van, hogy ez, ha baleset történik, ez nem sérült, nem öntött vasházba. Tehát hasonlít egy picit a repülőgépek fekete dobozához, tehát ez nem sérül meg, tehát van esély, hogy abból adatokat ki lehet nyerni. Egyébként miért tart ez hónapokig, hogy kiderül, hogy mi történt? Hát lehet, hogy nem hónapokig, lehet, hogy gyorsan, de rengeteg körülményt meg kell nézni, ugye rengeteg tanúkat nyilván meg kell hallgatni, ugye műszaki kérdések vannak, biztosító berendezés, jármű kérdés, tehát rengeteg olyan kérdés, amire választ kell keresni, és ezek nem egy perc alatt eldönthető, meg megnézhető dolgok. Köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm szépen.